Sok szeretettel köszöntöm a Kiskunmalsai Dózsa György Gimnázium, Szakközépiskola és Kollégium 2013-as karácsonyi ünnepségén a 9. évfolyam nevében tanárainkat, diáktársainkat és vendégeinket. Arra szeretnék kérni minden nézőt, hogy az előadás idejére legyen így a kisgyerek, hogy egy kicsit gyermeki szemmel tudja újra nézni a világ meg annyi csodáját. A Kis Hótündér című mese megelevenítésével szeretnénk mindenkinek áldott, boldog, békés karácsonyt kívánni. A zavartalan előadás érdekében kérjük, hogy mindenki kapcsolja ki a mobiltelefonját és tiszteljen meg minket figyelmével. Az előadáshoz jó szórakozást kívánunk! Az már nem olyan sok. Meséljek nektek egy történetet, hogy gyorsabban teljen az idő? Akkor gyertek, üljünk le ide a kardalló mellé.
Messze Jégországban éltek egy hókirálynő, és sok-sok apró hótűnye. A jégpalotában, ahol éltek, télen nagy volt a sütésforgás. Ilyenkor bizony nagyon sok dolguk volt a kis hótűnőeknek. Az ő feladatuk volt, hogy beborítsák a földet hóval, és természetesen hóbeherítek a talaját. A jégteremben ültek, rajzolgattak, tervezgettek, vagy épp hintették a földre a havat. Arról álmodozott, hogy csak egyetlen egyszer hadd mehessen le a földre az emberek közé. De hiába kérlelte a hókirálynőt, ő bizony halhatatlan volt. Kedves hókirálynő, annyi szépet látok ilyenkor karácsony környékén lenn a földön. Mindenki olyan boldog, mindenki olyan vidám. Olyan jó lehet a földön élni. Én meg csak unatkozok. Csak rajzolgatok, csak havat szórok. Úgy szeretnék már valami mást is csinálni. Na jó, menj az emberek közé, de majd meglátod. Ott sem mindenki boldog, ott sem mindenki vidám. De 3 nap múlva gyere vissza, különben sosem lehetsz már hótündér. Mondd utána ezt a verset így. Hópihe, szállj ide, legyek ott, ahol lenni akarok. De ne feledd, 3 nap, különben a földön maradsz örökre, és babává válsz. Hópihe, szállj ide, legyek ott, ahol lenni akarok.
földre, nagyon örült. Sétálgatott, nézelődött. Csodálkozott, hogy mindenki napcsomójukat cipel, hatalmas fenyőket visznek a lakásokba. Az emberek megálltak néhány szóra, megnézték a betlehemeseket, a gyerekek pedig vidáman játszadoztak. Első és a második nap nagyon gyorsan eltelt azzal, hogy bámészkodott, ismerkedett az emberek lakta világgal. Harmadik nap gondolta, mielőtt visszamegy, játszik egy kicsit a gyerekekkel. Ők mennyire jobb játékot játszanak, mint mi a palotában? A gyerekek kíváncsian nézték gyönyörű ruháját. Hogy nézek? Időben salit játszok. Úgy nézek, hogy rapcsok. Kis hótűzér szomorúan továbbment. Ők nem szokták a palotában bántani egymást. Ahogy sétálgatott, megpillantott két kisgyermeket, akik a városban, a kirakatban részelődnek a babaárusnál. Nézd ezt a babát, milyen jó lenne megkapni, olyan gyönyörű, mint egy tündér. Úgy látszik, nem mindenki kap olyan nagybecsomagolt dobozokat. Milyen jó lehet azoknak, akik kapnak ajándékot karácsonykor. Kis hótűzér elszólalott. Szóval mégiscsak igaza volt a hókirálynőnek, hogy a földön nem mindenki boldog. Vannak olyanok, akiknek nem jut karácsonyra ajándék. Ment a két gyermek után, hazáig követte őket.
tündér már tudta, hogy fog örömet szeretni ezeknek a gyerekeknek. Tudta, ha nem megy vissza, amikor lejár a 3 nap, akkor örökre a földön marad, és egy hófehér ruhás, sapkás, csizmás babává változik. Pont olyanná, ami erről a képben álmodozott. Már csak néhány perce volt, de nem mondta el a varázsigét. Bekopogott a házba. Két gyermek kiszaladt, megnézni, hogy vajon ki érkezhet ilyenkor. Csodálkozva látták, hogy az ajtóban egy gyönyörű, hófehér bundás, sapkás, csizmás baba állt. Pont olyan, amilyet szeretett volna. Kis hótündérben pedig utoljára a hókirály szavai csendültek fel. Higgy a szívedben, és saját jóságodban, mert ha így teszed, mások is ezekben fognak hinni. Higgy a csodában, mert teli van vele az élet. De ami a legfontosabb, higgy önmagadban, mert legbelül rejtőzik a remény, a csoda, a szeretet és a holnap álmai. Szép Tündérország támad föl szívemben. Ilyenkor decemberben. A szeretet csillagára nézek, és megszáll egy titkos, gyönyörű igézet. Ilyenkor decemberben. Bizalmas szívvel járom a világot. És amit az élet vágott, behegeztem a sebet a szívembe. És újra hiszek égi szeretetben. Ilyenkor decemberben. És valahol csak kétkedő beszédet hallok, szomorúan nézek. A kis Jézuska itt van a közelben. Legyünk hát jobbak, s higgyünk rendületlen. S ne csak így decemberben. Pásztor Regina, Hókirálynő, Borbón Nikolás. Nagymama, Liazánced Nóra, unokák, Csukonyi Csanák, Szikora Ádám, Juhász Dóra Krisztina, Dávid Rita. Hótündérek, Varga Patricia, Szőri Barbara, Berger Zsófia, Varga Zsanett, Mihálovics Szintia, Tóth Loretta, Tóth Dámen Alisz, Zombori Petra, Lehocki Viktória, Busa Antónia, Cifra Rebeka. A földi táncosok Bóta Edina, Törköly Emese, Péter Szabó Daniella, Varga Réka, Kovács Kornélia, Farkas Mercedes, Kis Csenge, Nagy Zsanett, Döbrentei Barbara, Tóth Veronika Alexandra, Dobrics Vladó. Árosok, Kovács Norbert, Kisbus Már, Tordi Bence, Kertész Farkas Gábor, Kordás Fanni, Krizsán Róbert. Betlehemesek, Süri Dominika, Csendon Viktor. Pásztorok, Tudás Bence, Fekete Máté, Gyál Martin. Szegény család, Tóth Veronika Alexandra, Dobrics Vladó, Kovács Violetta, Hekker Evelin. Gazdag család, Törköly Emese, Kordás Fanni, Kovács Norbert, Csörögi Petra. Gitározott Áfős András. Énekel Döbrentei Barbara és Tóth Veronika Alexandra.
Juhász Gyula Karácsony felé című versét Tóth Loretta, Péter Szabó Erik, Törköly Emese, Dudás Bence, Fekete Máté, Péter Szabó Daniella és Csörögi Petre szavalták. Segítők Tóth Lajos, Kovács Viktor, Dávid Anita, Ritka Renáta, Dudás Beatrix, Balogh Róbert, Tapodi Márton. Rendezők Zerébári Dóra, Fürdős Éva és Házi Adrián tanárai. Külön köszönet a technikai segítségért Tóth Lilla tanárnőnek, Csuka Tibor tanár úrnak, Csorba László rendszergazdának, Csupis László, Gajdacsi Györgyi diákoknak. Köszönjük megtisztelő figyelmüket, mindenkinek áldott, békés karácsonyt és boldog új évet kívánok!